Sziasztok! A túrót szeretném bemutatni nektek, hogy mennyire egyszerű elkészíteni az igazi házi rögös túrót. Ugye ez egy hungarikum, igazi magyar finomság. Ez annyira egyszerű, nem véletlenül, hogy nagymamáink korában minden házban megtalálható volt a jó magyar házi túró, mindenki saját magának készítette. Az lenne nagyon jó, hogyha ezt is minél többen készítenék, úgyhogy én nagyon szeretettel mutatom ezt meg, nem kell hozzá sok minden, bele fogok rakni egy mezofil tejsav baktériumot, kell hozzá egy jó hőmérő, amivel a tej hőmérsékletét tudom ellenőrizni, és igazából ennyi. A tejet fel fogom melegíteni 35 fokra. Régen nem raktak hozzá ilyen mezofil kultúrát, mert hogy a tejben lévő baktérium dolgozott. Ugye nagymamáink korában nem voltak ilyen baktériumok, úgyhogy ők csak azt használták ki, ami a tejbe volt. Most ugyanolyat teszek bele, csak kicsit ezzel, hogy hozzáteszünk, még irányítjuk a folyamatot és lerövidítjük. Régen nagymamáink odarakták a sparhelthez, vagy a kályha tetejére, hogy jó melegen tartsák, de most mi ezzel, hogy belerakjuk a kultúrát, így nem kell hozzá 2-3 nap, elég csak a 18-20 óra. Én már itt alaposan fel is oldottam, 10 liter tejhez 1 kapszula mezofil kultúrát keverek, és mikor a 35 fokot eléri a tej, akkor hozzá is adom. Azért ennek a baktériumnak jó a meleg, ő is ugyanúgy szereti, mint mi, úgyhogy az lenne a jó, hogyha ezt a hőmérsékletet meg is tudnánk őrizni. Ezt lehet egy termoládába beletenni, vagy egy elektromos sütőbe, vagy egyszerűen csak letakarni egy jó meleg pléddel, vagy párnával körbe rakni. Elkevertem a kultúrát, lefedem, és 18-20 órát várok, hogy megaludjon a tej. Az aludt tej megaludt, közben a tetején összegyűlt a tejszín, az aludt tejjel együtt megsavanyodott a tejszín, a savanyú tejszín az a tejföl. Ugye régen ezt úgy csinálták, hogy szépen kanállal ügyesen elkezdték leszedni, és akkor volt túró is az aludt tejből, meg volt tejföl is. Hogyha túrós csúszát szeretnénk, akkor így nagyon finom házi tejfölt tudunk hozzá varázsolni. Ezt mindig úgy lehet leszedni, hogy a tejföl az sokkal sárgább és krémesebb, az aludt tej az pedig fehér színű. Úgyhogy addig kell szedjük, amíg az aludt tejet meg nem látjuk, de ha szeretnénk, rajta is hagyhatjuk a tejfölt, akkor zsírosabb túrót kapunk, ha pedig leszedjük, akkor úgy hívják, hogy sovány túró. Úgyhogy ez teljesen tőlünk függ, hogy mennyit szedünk le. Lehet azt is, hogy csak a felét szedjük le, azt nevezhetjük akkor félzsíros túrónak, de lehet azt is, hogy az egészet, vagy egyáltalán nem. Ha rajta hagyjuk a tejfölt, akkor kicsit krémesebb, zsírosabb túrónk lesz. Kinek hogy esik jól. Én most csak egy kicsit szedek le, hogy azért maradjon a túrón is. Nagyon finom már most, nagyon kellemes, savanykás illata van. Elkezdem melegíteni az aludt tejet, megvárom, amíg elkezd kicsit rotyogni, olyan közepes lángon fogom melegíteni, és 46 fokig fogom. Ha magasabb hőmérsékletre melegítem, akkor szárazabb, keményebb túrónk lesz, alacsonyabb hőmérsékleten pedig lágyabb, krémesebb. Úgyhogy egy picit kell várni, hogy elkezdjen a meleg dolgozni, és utána kevergetem nagyon lassan. El is értem a 46 fokot, én 46 foknál leállítottam a tűzhelyemet, mert azt szeretném, hogy krémes lágy legyen. Ilyenkor egyszerűen csak egy nedves sajtkendőbe átszedem a túró szemeket, nagyon gyönyörűen látszik, itt van az összes túró, és hagyom 2-3 órát csepegni, és utána már igazából lehet is enni.
Itt nagyjából úgy van, hogy 10 liter tejből olyan 1,4-1,5 kg túró lesz, és hűtőszekrényben olyan 10-12 napig áll el. Összekötöm a kendő 4 sarkát, átlósan, ha megtalálom, kicsit elveszett, megvan, keresztbe jól meghúzom, majd felette ismét, és ide pedig lazán egy csomót rakok. Ezt a savót kiöntöm majd, és felrakom egy kampóra, így csorgatom 2-3 órát. A csodálatos túrónk lecsepegett, ide hoztam, szét fogom most bontani a kendőt, és kicsit széjjel fogom morzsolni. Azért érdemes szétmorzsolni, mielőtt beraknánk a hűtőbe, mert ahogy meghűl, sokkal nehezebb dolgunk van. De nézzétek meg, attól, hogy ilyen be lett nedvesítve a sajtkendő, gyönyörűen kiborul belőle, és nem is nagyon tapad rá, tehát nagyon érdemes benedvesíteni a kendőt, és most csak így egyszerűen fogom, és a kezemmel picikét szétmorzsolom, és ahogy morzsolom, érzem, hogy mennyire jó, szaftos, puha, úgyhogy nagyon jól sikerült ez a túró. Ezt most, ha szétmorzsálom, megy be a hűtőbe, és holnap azt hiszem ebből fogom készíteni a túrógombócot. Mindenkinek jó túrókészítést kívánok! Sziasztok! Ba, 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 ba.